Szeretettel köszöntelek benneteket, kedves előkészítő osztályos gyerekek! Kémenes Hajnal tanítónéni vagyok, a Petres Kálmán általános iskolába tanítok Székelyhodoson. A mai napon együtt fogunk tanulni, felfedezni, kalandozni. Képzeljétek, nem jöttem egyedül, mert kedves kis barátom, Rosszson Peti, mikor meghallotta, hogy hozzátok igyekszem, gyorsan jelezte, hogy ebből a kalandba ő is ott akar maradni, nem maradhat ki, és ezért velem jön. Most is itt bujkál valahol, remélem, nem valami rosszaságon töri a fejét. Peti! Szervusztok, gyerekek! Én Peti vagyok, és örvendek, hogy itt lehetek. Arra kérünk benneteket, hogy helyezzétek magatokat kényelembe, nyissátok ki a fületeket és a szemeteket, na meg a kis szíveteket. Számomra nagy öröm, hogy együtt lehetünk a mai napon, ugyanis egyik kedvencem ez az évszak, és örvendek, hogy mesélhetek róla nektek. Gondolom, a nevét egyből kitaláljátok, ha felteszem nektek a találós kérdéseimet. Nem fúj már, és nem is havaz. Itt van, ő a... Hát természetesen, hogy a tavasz. Havat olvaszt, vizet ont, fényt áraszt és lombot bont. Persze, ő a tavasz. A tavasz, a megújulás, a természet újjászületésének az évszaka. A nappalok hosszabbodnak, enyhül az időjárás, lekerül rólunk a nagy kabát. A hó alól virágok bújnak elő, madarak készülődnek a fészek rakáshoz, és csivitelésüktől egyre hangosabbak a kertek, a mezők. Előkerül az esőernyő, mert most már eső esik, és nem a hóhul, bár néha még megtréfál az időjárás. Kikerülnek a fészerből a kerti szerszámok. Előmerészkednek a merészebb bogarak. És megsugom nektek, hogy én már békát is láttam. Gondolom, hogy a tanítónénitekkel már biztosan beszéltetek az időjárásról, hogy melyik a tavaszi időjárás jellemzője. Ezért nézzük meg most együtt közösen is. Esik az eső, süt a nap, havazik, boros az ég, villámlik, és fúj a szél. Vajon melyik az, amelyikből nem jellemző a tavaszra? Hát már nem jellemző a havazás, és még egyelőre nem villámlik. Arra gondoltam, hogy biztosan már mindannyian tudjátok, hogy melyikek a tavaszi hónapok. De nézzük meg közösen is. Március, április, május. Képzeljétek, hogy valamikor régen az őseink a hónapokat egészen másképp nevezték, mégpedig azt mondták, hogy március a tavasz első hónapja, vagyis a kikelet hava, április. Szent György hava, vagy a szelek hava, május pedig pünköst hava, vagy az ígéret hava. Ugye milyen csodálatos elnevezések? Nézzük meg, hogy még emlékszünk arra, hogy az őseink milyen neveket is használtak a hónapokhoz. Március, kikelet hava, április, szelek hava. Május, pünköst hava,
nézzük meg, hogy melyik szimbólum melyik hónaphoz tartozik. Márciushoz a napocska, áprilishez a szél, és pünköstöz a Szentlélek. Gondolom, hogy ti is mindannyian így oldottátok meg otthon ezt a feladatot. Nagyon ügyesek vagytok. Mivel éppen március hónapja van, ezért arra gondoltam, hogy összegyűjtöm a jeles napokat, amelyek ehhez a hónaphoz kapcsolódnak. Március 8, március 12, március 15, március 18, 19, 21, március 22, március 25 és március 28. Március 8-a a nők nemzetközi napja, nők iránti tiszteletét és megbecsülését fejezi ki ilyenkor mindenki. Március 12 Gergely napja. Ezen a napon emlékeznek első Gergely pápára, az iskolák patrónusára. Régen a tanulók maguk és a tanítóik számára adományt gyűjtöttek, no meg új tanulókat hívogattak az iskolába. Ma ezt már interneten keresztül oldják meg a tanítók, így toborozzák az új diákokat. Március 15. Az 1848-as, 49-es magyar szabadságharc kezdetét ünnepeljük. Jelképpé vált, nemzetünk szabadság szeretetét fejezi ki. Március 15-én minden megemlékező kokárdát tűz ruhájára. 1848-ban ezen a napon tört ki a forradalom. Ekkor nyomtatták ki a 12 pontot és a nemzeti dalt. Március 18, 19, 21. Sándor József Benedek napja. A néphit úgy tartja, hogy ezeken a napokon vetnek véget a hosszú téli hideg napoknak, és ekkor kezdetét veszi a termékeny tavasz. Sándor József Benedek zsákba hozza a meleget. Március 21. A hivatalos tavasz kezdés, azaz a tavaszi napi egyenlőség napja. Március 22. A víz napja. Felhívja mindenki figyelmét a víz fontosságára az életünkbe. Célunk, hogy óvjuk és védjük környezetünket, ezen belül a föld vízkészletét. Március 25. Gyümölcsoltó boldogasszony napja. E nap alkalmas a fák oltására. Március 25. A földórája. Nemzetközi esemény, amely minden március utolsó szombatján rendeznek meg, és arra kérnek mindenkit, hogy egy órára kapcsoljon le minden olyan gépet és lámpát, amire nincs szüksége. Képzeljétek el, hogy Peti arra kért, hogy hozzuk el a, mivel a cimboráik ezen a héten ünneplik a születésnapjukat, a névnapjukat, hogy hozzunk el nektek egy verset. Figyeljétek csak! Osváth Erzsébet, három cimbora. Sándor, József, Benedek. Hozza már a meleget. Jön mindhármukon hátizsák, jönnek hegyen, völgyön át. Elől Sándor billeg ballag, a nyomában József baktat. Hátul szuszog Benedek, cipelik a meleget. Sándor viszi a mezőre, József viszi az erdőben, a megmaradt meleget tóba szórja Benedek. Remélem, hogy nektek is tetszett a versikem a három cimboráról. Emlékeztek még arra, hogy ki volt a három cimbora? Sándor, József és Benedek. Az lenne a kérdésem, hogy vajon el tudnánk mondani a nevüket csak titkos betűkkel? A, O, O, E,
E-E-E. Vajon mit cipeltek ők magukkal a hátukon? Tarisznyát? Zsákot? Vagy hátizsákot? Hát persze, hogy hátizsákot. Szerintetek mi lehet a zsákjukban? Remélem, most senki nem arra gondol, hogy valami szemetet cipeltek magukkal, amit majd kiöntenek az erdőbe, vagy a folyóparton. Nem, ők környezetvédők, vigyáznak a környezetükre, ezért a hátizsákjukban csak a meleget vitték. Kivitte a mezőre a meleget Sándor, kivitte az erdőbe József, és a megmaradt meleget kivitte a tóhoz. Hát persze, hogy Benedek, nagyon ügyesek voltatok eddig. Peti nagyon szereti azokat a játékokat, amikor meg kell valaminek találni az árnyalakját. Ezért hozott is nektek egy ilyen nagyon egyszerű kis játékot, amiben gondolom mindannyian megtaláljuk, hogy melyik lehet Sándor árnyalakja, melyik a Józsefé, és persze melyik a Benedeké. Nagyon ügyesek vagytok. Sándor, ahogy megérkezett a mezőre, kibontotta a hátzsákját, és nem csak a meleget vette ki a zsákból, hanem magocskákat is, hogy majd megszámolja és szétszórja mindenfele. De képzeljétek el, a zsák alján megtalálta a kedvenc csemegéjét, a sárgarépát. Sándor szeretné megszámlálni, hogy egy-egy kis tasakban hány pitypang magocska van. Peti ajánlkozott, hogy gyorsan ő segíteni fog Sándornak. Ezért ő már igyekezett, és nézzétek csak, hogy csinálta. Tízesével csoportosította a magokat. Nézzük meg, hogy az első tasakban hány magocska van. 10 és 1. Az 11. Következő tasakban 10 és 2. Az 12. Nézzük, a következő tasakban mennyi van. 10 és 3. Az 13. Nézzük meg, hogy a következőben mennyi lesz. 10 meg 1, 2, 3, 4. Az annyi lesz, mint 14. Nézzük még, a következő tasakban mennyi van. 10, meg 1, 2, 3, 4, 5, az 15. Nézzük csak a következő tasakot. Van 10, meg 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Az azt jelenti, hogy 16. Nézzük a következőt. Van 10, meg 1, 2, 3, 4, 5, 6 és 7. Pontosan, tehát ez azt jelenti, hogy 17. Nézzük a következőt. 10, meg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Az annyi, mint 18. A következőben mennyi van vajon? Van 10, és hűha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tehát a 10 és a 9, az már is 19. És nézzük meg, hogy még van egy tasakocska. Van bizony, abban is van már. Peti bekarikázta nekünk a 10-et, és lássuk, mennyi maradt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Hű, gyerekek, mit veszünk észre? Na hát, ezek a számok pontosan 10-ig.
Hogyha észreveszitek, akkor vannak közte olyan számok, amelyeket kékkel jelöltem, és vannak olyan számok, amelyek pirossal. És már is látom, mintha mondanátok azt, hogy hát persze, mert a kék számok a páratlanok, a pirosak meg a páros számok. Így van, nézzük meg a helyüket a szám egyenesen, és észreveszük azt, hogy a számok mindig egyel növekednek. Amíg mi itt számlálgatunk, képzeljétek el, hogy egy éhes nyuszi közeledett. Sándor azt mondta, hogy az övé lehet a sárga répa, hogyha a szám egyenesen csak a páratlan számokra ugrik. Számolunk vele együtt. Nézzétek csak, hogy helyesen ugrik. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, és a legutolsó a 19. Nagyon ügyes volt a nyuszika, megkaphatja a sárga répát. Közben Benedek megérkezett a tóhoz. És ahogy a tóba öntötte a meleget, már is megjelentek a halacskák. Számoljuk meg, hogy hány ponty bukkant fel a vízből. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. És 12. 12 ponty van a tóban. Nézzük meg, hogy hány harcsa bukkant fel a tó mélyéről. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. És 12. Tehát a pontyok száma ugyanannyi, mint a harcsák száma. Ezért az egyenlőségjelet fogjuk kitenni a két szám közé. Én már hallom is, ahogy a békák kurutyolnak örömükbe, hogy végre megérkezett a meleg. Nézzétek csak, már 4 béka kiült a rönkre. Számoljuk meg, hogy hány tavi rózsa van a tóba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Közben a kisbékák is előbújnak a nyádasból, hiszen szeretnének napozni a tavirózsák levelén. Nézzük meg, hogy hányan jönnek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. No, és még amennyi van a farönkön, az azt jelenti, hogy összesen 14. Tehát azt jelenti, hogy 2-vel több tavi rózsánk van, mint amennyi békánk, ezért a nagyobb jel a 16-os fele mutat. A békák nagyon szeretik a matematikát, ezért arra gondoltak, hogy a kis hasukra számokat fognak felírni, és a társuknak ki kell találni, hogy melyik lehet a számszomszédjuk, vagy a közből hiányzó szám. Nézzük csak meg! A 11-esnek a kisebb szomszédja, hogyha nem tudod, akkor lesd meg hamar a szám egyenesen. Hát pontosan, hogy a 10. A nagyobb szomszédja a 12. A 14-esnek és a 16-os között pedig a 15-ös van. Na nézzük csak meg, a 19-esnek a kisebb szomszédja a 18-as, a nagyobb szomszédja pedig a
20-as. Emlékeztek még, hogy hova ment József? Bizony, ő elment az erdőbe, oda vitte a meleget, és pont jókor érkezett, hiszen a demázsai dombon éppen faültetés volt, tölgy és bükkfacsemetéket ültettek. A cél az volt, hogy el kellene ültetni 15 darab facsemetét. Nézzük meg, hogy ha már elültettek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 facsemetét, akkor még hányat kellene elültessenek? Tudja valaki a válasz? Pontosan még 4 darabot kellene. 1, 2, 3 és 4. Nézzük meg, hogy tölgyfából hányat kellene elültessenek. 17-et. Nézzük meg már, hányat ültettek el. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Még hányat kellene ültessenek, hogy 17 legyen? 5-öt bizony, nagyon ügyesek vagytok. 1, 2, 3, 4 és 5. Nagyon ügyesek voltatok, és köszönöm, hogy velem együtt dolgoztatok. Hát igaz, hogy mi tölgyfacsemetét nem ültethetünk, de én arra gondoltam, hogy meghívlak benneteket egy tavaszi kalandozásra, egy tavaszi kísérletre. Amire szükségünk lesz, az egy befőttes üveg. Szükségünk lesz papírtörlőkendőre. Szükségünk lesz különböző magocskákra és vízre. A feladat az úgy van. Beletömködjük a papírtörlőt az üvegbe. Persze választhattok különböző formájú magocskákat, mert akkor sokkal érdekesebb lesz a kísérletünk. Miután jó alaposan összegyűrtük, óvatosan öntsétek rá a vizet, de vigyázzatok arra, hogy csak nedves legyen a papírtörlő. Nehogy tocsogjon a vízbe. Ezután meg a magokat fogjuk beleszórni. A magok beleszórását az úgy kellene megoldjátok, hogy lehetőleg a papírtörlőre, nektek kisebb kezetek lesz, mint nekem, és akkor sokkal jobban fog működni, a papírtörlőre, de nagyon közel az üvegfalához, mert akkor tudjátok majd megnézni a csodát, ami életre kell. Ugyanis, ahogy most nézzük, ezek a magocskák olyanok, mintha teljesen élettelenek lennének, viszont hogyha vizet töltünk hozzá, meleg helyen tartjátok, és napfény éri, akkor egy pár nap múlva meglátjátok, hogy mi fog történni. Én köszönöm szépen, hogy velem dolgoztatok, és kívánok mindenkinek csodálatos napokat. De hol van Peti? Peti, hova lettél el? Hol vagy? Nem is segítettél nekem a végén a kísérletnél, pedig azt ígérted, hogy itt leszel. Hú, gyerekek, képzeljétek, Peti elaludt, pedig neki nem szokása. Azt jelenti, hogy ez a mai kalandozás nagyon elfárasztotta. Kedves gyerekek, köszönöm, hogy együtt lehettünk, kívánok kalandokkal, csodákkal teli napokat, a viszontlátásra.